We are friends. Barátok vagyunk. Barátok vagyunk. Barátok vagyunk. I'm in a relationship. Párkapcsolatban vagyok. Párkapcsolatban vagyok. Párkapcsolatban vagyok. I have a fiancé boyfriend. Vőlegényem, barátom van. Vőlegényem, barátom van. Vőlegényem, barátom van. I have a fiancé girlfriend. Menyasszonyom, barátnőm van. Menyasszonyom, barátnőm van. Menyasszonyom, barátnőm van. I have a spouse. Házastársam van. Házastársam van. Házastársam van. I'm in love. Szerelmes vagyok. Szerelmes vagyok. Szerelmes vagyok. We got engaged. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. We moved in together. Összeköltöztünk. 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 We have a healthy relationship. Jó a kapcsolatunk. Jó a kapcsolatunk. Jó a kapcsolatunk. We argue, but we always make up. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. My heart is broken. Összetört a szívem. Összetört a szívem. Összetört a szívem. We share common interests. Vannak közös érdeklődési köreink. Vannak közös érdeklődési köreink. Vannak közös érdeklődési köreink. We spend time together. Együtt töltjük időt. Együtt töltjük időt. Együtt töltjük időt. We always support each other. Mindig támogatjuk egymást. Mindig támogatjuk egymást. Mindig támogatjuk egymást. We share joys and sorrows. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. She is my best friend partner. Ő a legjobb barátom, partnerem. Ő a legjobb barátom, partnerem. Ő a legjobb barátom, partnerem. We complement each other well. Jól kiegészítjük egymást. Jól kiegészítjük egymást. Jól kiegészítjük egymást. We've been together for years. Évek óta együtt vagyunk. Évek óta együtt vagyunk. Évek óta együtt vagyunk. I got divorced, I'm divorced from him. Elváltam tőle. Elváltam tőle. Elváltam tőle. We often have romantic moments. Gyakran vannak romantikus pillanataink. Gyakran vannak romantikus pillanataink. Gyakran vannak romantikus pillanataink. We are friends. Barátok vagyunk. Barátok vagyunk. Barátok vagyunk. I'm in a relationship. Párkapcsolatban vagyok. Párkapcsolatban vagyok. Párkapcsolatban vagyok. I have a fiancé boyfriend. Vőlegényem, barátom van. Vőlegényem, barátom van. Vőlegényem, barátom van. I have a fiancé girlfriend. Menyasszonyom, barátnőm van. Menyasszonyom, barátnőm van. Menyasszonyom, barátnőm van. I have a spouse. Házastársam van. Házastársam van. Házastársam van.
I'm in love. Szerelmes vagyok. Szerelmes vagyok. Szerelmes vagyok. We got engaged. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. Eljegyeztek, elkérték a kezemet. We moved in together. Összeköltöztünk. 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 We have a healthy relationship. Jó a kapcsolatunk. Jó a kapcsolatunk. Jó a kapcsolatunk. We argue, but we always make up. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. Vitatkozunk, de mindig megegyezünk. My heart is broken. Összetört a szívem. Összetört a szívem. Összetört a szívem. We share common interests. Vannak közös érdeklődési köreink. Vannak közös érdeklődési köreink. Vannak közös érdeklődési köreink. We spend time together. Együtt töltjük időt. Együtt töltjük időt. Együtt töltjük időt. We always support each other. Mindig támogatjuk egymást. Mindig támogatjuk egymást. Mindig támogatjuk egymást. We share joys and sorrows. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. Osztozunk az örömökön és a bánatokon. She is my best friend partner. Ő a legjobb barátom, partnerem. Ő a legjobb barátom, partnerem. Ő a legjobb barátom, partnerem. We complement each other well. Jól kiegészítjük egymást. Jól kiegészítjük egymást. Jól kiegészítjük egymást. We've been together for years. Évek óta együtt vagyunk. Évek óta együtt vagyunk. Évek óta együtt vagyunk. I got divorced, I'm divorced from him. Elváltam tőle. Elváltam tőle. Elváltam tőle. We often have romantic moments. Gyakran vannak romantikus pillanataink. Gyakran vannak romantikus pillanataink. Gyakran vannak romantikus pillanataink.